Sziasztok! Ezen a héten ismét itt van velünk Balagh Attila, akinek felbecsülhetetlen tudása van az MTU-król, illetve a VPN tunelekről. Ebben a részben megnézzük, hogy mi az összefüggés a VPN tunelek, illetve az MTU értékek között. Attila, mik is ezek a tunelek? Tuneleket akkor szoktunk használni, ha valamilyen oknál fogva a bizonyos forgalmat el szeretnénk izolálni bizonyos másik forgalomtól. Ennek több oka lehet, mert mondjuk azt mondjuk, hogy ez egy olyan forgalom, amit titokba szeretnénk tartani, vagy egy ilyen teljesen hétköznapi oka is lehet, hogy olyan helyen kellene átjuttatnunk azt a forgalmat, ami egyébként önmaga nem tudja, hogy ezt a forgalmat merre irányítsa. Tipikus felhasználási terület ezeknek a tuneleknek, amikor egy nyílt hálózaton, mondjuk az interneten szeretnénk valamiféle olyan forgalmat átvinni, ami egy ilyen magánhálózatban, egy olyan címtartományban működő hálózatban van, vagy olyan protokollt használó hálózatban van, ami az interneten nem rútolható. Sajnos vannak ilyenek is, és akkor ezt tunelekkel oldjuk meg. Ilyenkor tulajdonképpen annyi történik, hogy fogjuk az eredeti IP csomagot, és becsomagoljuk valamibe. Mondjuk célszerűen, hogyha Layer 3-as tunneling protokollt használunk, mint mondjuk a GRE, vagy az L2TP, akkor becsomagoljuk egy másik IP csomagba az eredeti IP csomagot, vagy azt az datagramot, amit szeretnénk átvinni, és elküldjük a világ másik vége felé, ahol egy másik router, feltételezzük, majd vár arra, hogy megérkezzen hozzá egy ilyen becsomagolt csomag, és akkor ő kicsomagolja, és akkor megint elő fog állni az eredeti csomagunk. Ez biztonságos? Hát önmagában semmi nem biztonságos, az egész hálózat nem egy biztonságos hely, de megfelelő módszerekkel ezt a biztonságot elő lehet állítani. Tehát beszélhetünk arról, hogy mennyire megbízható a kommunikáció, hogy van-e valamilyen mechanizmusunk arra, hogy azt a kommunikációról a világ másik végén meg tudjuk-e mondani, hogy az a kommunikáció, amit az elején beletettek. Beszélhetünk arról, hogy a tartalma a kommunikációnak elérhető-e harmadik fél számára, hiszen senki nem szeret úgy beszélgetni fontos személyes dolgokról, hogy közben lehet bárki, vagy egy nagy testvér, vagy egy még nagyobb testvér, vagy egyáltalán semmiféle rokon alkat, aki ezt a kommunikációnak a tartalmát láthatja, ugye, vagy adott esetben még meg is változtathatja. Tehát ha megfelelő kriptográfiai eljárásokat használunk ezekhez a tunelekhez, akkor legalább elmondhatjuk azt, hogy tettünk az ellen valamit, hogy ez a dolog megbízhatóbb legyen, mint ha csak natúran küldözgetnénk az adatainkat az interneten keresztül. Többes számban beszélünk, tehát többféle tunel protokoll létezik ezek szerint. El tudnál sorolni néhány fontosabb típust? Hát a leggyakrabban használtakról tudok beszélni, ugye nagyon gyakran használnak GRE, Generic Routing Encapsulation tunnelinget, ami alkalmas arra, hogy Layer 3 forgalmat, meg alkalmas arra, hogy Layer 2 forgalmat is átvigyünk benne. Ez annyit jelent, hogy az eredeti datagram, amit beleteszünk, az most egy IP csomag volt-e, vagy valami Ethernet keret volt, vagy bármilyen Layer 2-es dolog. Ugyanezt hál' Istennek meg lehet csinálni L2TP-vel is, meg lehet csinálni, van egy ilyen SSTP nevű protokoll, amit a Microsoft fejlesztett ki, miután a PPTP nevű protokoll, amit ők korábban kifejlesztettek, az annyira nevetségessé vált biztonság szempontjából, hogy már nekik is ciki volt. Illetve vannak még egyéb egyszerűbb, meg bonyolultabb megoldások, amikor fogjuk és mondjuk az IP csomagot egy másik IP csomagba bele pakoljuk, ez az IP tunneling protokoll, vagy IP encapnak is szokták bizonyos helyeken nevezni. Ezek között két igazán eltérő tunneling fajtát szoktunk megkülönböztetni. Az egyik az, amikor az egyik oldalra beírjuk, hogy a másik oldal hol van, a másik oldalra beírjuk, hogy az egyik oldal hol van, és ők egymás közt elkezdik küldözgetni az enkapszulált csomagokat. A másik esetben pedig az történik, hogy van egy ilyen kliens, meg van egy ilyen szerver a tunnel szempontjából, és a kliens az csatlakozik a szerverhez, ami azt jelenti, hogy a kliensnek tudni kell a szervernek az IP címét, vagy IPv6 címét, de a szervernek nem feltétlenül kell tudni a kliensét, hiszen majd ők megbeszélik egymás közt. Ehhez tartozik jellemzően valamiféle kis autentikáció, és ahol a kliens igazolja magát, hogy én az vagyok, az, aki vagyok, a szerver igazolja magát, ez meg az, akivel szerettél volna beszélni, és ők megegyeznek ebben az identitásban, akkor egy ilyen link management eljárás során kiépül majd a tunel. Nyilván a tunelt azt nem úgy kell elképzelni, hogy majd ott ez egy ilyen virtuális interfész, vagy valami különböző, nem is tudom, másfajta dolog történik, hanem csak annyi van, hogy fogjuk az IP csomagokat, és lesz az IP csomagoknak a meglévő IP csomagon kívül még egy fejléce. Az összes routernek az útvonalban őket már nem fog érdekelni a belül lévő IP csomag, vagy akármilyen csomag, hiszen elrejtettük, hogy mindig csak a külső IP fejléccel fognak foglalkozni, és az alapján forwardolják majd ezeket a csomagokat. Tehát akkor többféle fejlécünk van, és akkor többféle tunelünk is van. Melyik tunelnek mekkora fejléce van? Melyiknek van a legkisebb fejléce?
talán a leghatékonyabb tunneling protokollnak, már az MTU szempontjából leghatékonyabb tunneling protokollnak a GRE-t tudnánk nevezni, hiszen ott egy ilyen extra 4 byte-os fejléccel már meg is oldottuk a tunneling részt. Természetesen előtte még ott kell lenni egy másik IP fejlécnek, ami ugye majd a Tunnel Destination-nek a címét fogja tartalmazni, mint Destination IP-t, nem pedig az eredeti Destination-nek az IP címét. De ez a 4 byte ez sok mindenre lehetőséget ad nekünk. Itt definiáltunk néhány bitet, vagy nem mi, hanem a GRE tunneling protokollnak a fejlesztői, amik megmondják, hogy ez az enkapszuláció, ez most csak lényegében csak ott van mögé másolva a csomag, és akkor minden jó lesz, vagy vannak benne még egyéb dolgok, mint például csinál checksummingot, tehát ellenőrzi, van egy mechanizmusunk arra, ami ellenőrzi, hogy a tunnelen belül az eredeti csomag az annak megfelelően ment át, ahogy azt elküldtük. Van lehetőségünk arra, hogy ilyen tunnel kulcsot beállítsunk, amivel több tunnel között tudunk különbséget tenni, hogyha két adott végpont között több tunnelt is használnánk, akkor így ezt a több tunnelt tudjuk egymástól izolálni. Illetve van egy ilyen sequence numberre is lehetőségünk, ami egy ilyen sorszámot ad minden egyes datagramnak, amit ugye a tunnel átvisz, és akkor ezzel a túloldal már szépen sorba tudja állítani a dolgokat, és elkerülhető, hogy amikor kiadja az eredeti IP csomagot, akkor azok nem az eredeti sorrendben fognak megérkezni a végállomásra. Természetesen minden ilyen plusz funkcióért további bytokkal kell majd fizetnünk, tehát az eredeti 4 byte-os, 20 plusz 4 byte-os overhead, ez így egészen megnőhet 20 plusz 16 byte-os overheadre, hogyha ezt a maradék 3 funkciót még szeretnénk végrehajtani. Ez annyit jelent, hogyha belepróbálunk tenni egy eredeti IP csomagot, akkor annak az IP csomagnak kisebbnek kell lennie, mint az így lecsökkent IP MTU-nk, vagy a hálózatunknak kell olyan MTU kapacitással rendelkeznie, hogy a GRE tunnelt még hozzászámol az eredeti IP csomaghoz, még az is beleférjen az ottani MTU-ba. Ez természetesen egy network design kérdése, hogy ki hogyan szabályozza a saját hálózatát. Azt azért el tudjuk mondani, hogy sok esélyünk, a pozitív gondolatokon kívül nincsen arra, hogy az internetnek az MTU-ját befolyásoljuk. Tehát ez kellően nagy és kellően összetett ahhoz, hogy ott ne a mi kényünk és kedvünk szerint történjenek a dolgok. Ilyenkor jön segítségünkre azt, hogyha mondjuk TCP kommunikáció van, akkor használunk MSS clampinget, és ezzel biztosítjuk azt, hogy a tunnelbe pakolt forgalmunkat azt már eleve kisebb csomagmérettel küldjük el, és akkor így emiatt nem fog bekövetkezni fragmentáció az útvonalban. Vannak más tunneling protokollok, mint például az L2TP, ami nem egy saját IP protokollt használ, mint a GRE, ami van egy saját protokollnumberje, hanem ő egy UDP nevű User Datagram protokollra épül, és az UDP fejléc után még van az L2TP fejlécünk, tehát ott már arról beszélünk, hogy egy 20 byte-os fejlécünk van, a 20 byte mögött van még egy 8 byte-os UDP fejléc, és amögött van még az L2TP fejléc, és utána még amilyen fejlécet szeretnénk oda beletenni, hogyha Layer 2 vagy Layer 3 forgalom van, ott még belekerülhet. Tehát előfordul például népszerű használata az L2TP-nek, hogy mivel a neve is mondja Layer 2 tunneling protokoll, hogy nem Layer 3-as forgalmat viszünk át benne, hanem Layer 2 forgalmat, tehát mondjuk egy PPP session-t viszünk át. És onnantól kezdve valahol a PPP session mögött lesz majd a mi kis eredeti IP csomagunk, tehát egészen szépen el tudunk fogyasztani számos byte-ot ebből az eredeti csomagméretből csak azzal, hogy csomagoltuk és csomagoltuk. Ennek nyilván az lesz a vége, hogy valahol, ha ezt nem tudtuk a hálózatunkat úgy engineerelni, hogy az átférjen, akkor ott már szükség lesz fragmentációra. És mivel az L2TP UDP-t használ, nagyon nem is tudunk mit csinálni vele, az, ha nagyobb lesz, mint az eredeti csomag, nagyobb lesz a csomagunk, mint amit egy bizonyos ponton átfér, azt majd valakinek fragmentálni kell. Ezért nagyon fontos, hogyha bármilyen tunneling megoldást használunk, mindig gondoljuk át, hogy milyen forgalmat fogunk benne átvinni, hogyan fogjuk átvinni, és milyen lehetőségünk van arra, hogy a hálózati útvonalban elkerüljük ezt a fragmentációt. Attila, jól tudom, hogy GRE-nél csak egy végpontot lehet felépíteni? NAT-olt környezetben ez tényleg limitáció. Tehát ha egy olyan hálózaton vagyunk, ami előtt egy Network Address Translation-t végző eszköz van, akkor amögül nem fogunk tudni több GRE tunnelt felépíteni egy azon destination felé, mivel csak a forrás és a cél IP cím az információ, amit a NAT-nál tudunk cserélgetni, és ez önmagában nem tartalmaz elég információt, hogy egy egyszerű network szintű address translation megoldja. Ha van az eszközben valamilyen application level gateway, illetve a GRE esetén használunk mondjuk tunnel keyinget, ami megkülönbözteti egymástól ugyanazon IP címek között kiépülő tunneleket, akkor erre van lehetőség, de a legtöbb kisebb SOHO eszköz erre nem képes.
Akkor milyen VPN-t használjunk? Ilyen esetben az L2TP nagyon jó választás. Az L2TP-nek az a változat, az L2TP V2 over UDP, ami, ahogy mondtam, UDP-t használ transportnak. Tehát minden olyan NAT megoldás, ami beletartozik mondjuk a forrás és cél portoknak is a cseréje, az teljesen jól fog működni. Tetszőleges számú NAT-on és tetszőleges számú eszköz át tud haladni, ha L2TP-t használunk, mert a Network Address Translation nagyon jól van definiálva a Source Destination portokra is. És ha valami másféle VPN-t szeretnék használni, arra van lehetőség az L2TP-n kívül, ami több kliens támogat? Természetesen, hiszen használhatunk TCP-t is erre a transportra. Itt a legnépszerűbb megoldás talán az SSTP, ami a Microsofttól van. Ez TCP-t használ transportnak, ráadásul alapesetben a 443-as portot, aminek megvan az a hihetetlen előnye, hogy általában a tűzfalasok át szokták engedni a kimenő HTTP-s kapcsolatokat a gyengébb biztonságú hálózatokban, hiszen az már önmagában is titkosított és biztos jó, ezért teljesen egyszerűen át tudunk lőni rajta egy egy SSTP kapcsolatot is. Olyannyira, hogy az SSTP-ben még definiál van a HTTPS proxy is, tehát ha van egy proxy infrastruktúránk, amin keresztül kell mennünk autentikációval, a megfelelő platformok képesek ezt a tunelt kiépíteni, és gyakorlatilag a védett helyre be tudunk építeni egy tunelt, ami kívülről jön. Természetesen ez nem feltétlenül mindig a legokosabb és leglegitimebb használata a dolognak, de mindenképpen nagy flexibilitásra ad lehetőséget ez is, hiszen a TCP transportot ugyanolyan klasszul lehet natolni. És a TCP fölött megvalósítható még OpenVPN is, és egyéb más VPN protokollokat is lehet még erre építeni is, illetve vannak ezek a megszokottabban használtak. Az SSTP is és az OpenVPN is már tartalmaz rendes titkosítást önmagában. L2TP esetén ilyenről nem beszélhetünk. Maximum ezt a Multilink PPP Encryption nevű, hát mondjuk inkább viccnek használhatjuk, ami annyira gyenge már, hogy sehol senki nem tekinti ezt semmiféleképpen biztonságos átviteli megoldásnak. SSTP esetén viszont TLS 1.2 teljes nyugalommal tudunk használni, ami még a jelenlegi elvárások szerint is megfelelő titkosítást és integritásvédelmet biztosít. Viszont akkor jövő héten beszéljünk az OpenVPN-ről és az IPsec-ről, hogyha nincs ellenvetésed. Oké, csináljuk. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!